Na, de itt is a Stanley Parabel 2-nek a folytatása. Szóval folytassuk onnan, ahol abba hagytuk. Valaki azt mondta, hogy elméletileg igazam volt az ablakkal kapcsolatban. Tehát valahol itt ki lehet sétálni a mapból, elméletileg, valahol itt fel lehet mászni valamelyik asztalra, és tehát csak úgy szimplán ki lehet menni az ablakon. Megvan szerintem. Aha, megvan. Hallod? Adios! Me. At first, Stanley assumed he'd broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay. Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Nem. Mehetünk még egy picikét szerintem. Then in that case, we'll continue. But now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Valószínűleg. Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Oh, now think about it. Will it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, and this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers! Hali, jó, akkor én túlélem, tehát azt, hogy itt maradok valószínűleg. Most tényleg ide vagyok akkor ragadva? Semmi út vissza, semmi. Ide vagyok ragadva. Ez nem létezik, hogy tehát csak ennyi. Szerintem itt unironi... újra kezdeni újra a játékot. Oké. Kimegyek és meghallgatom az igent is. Na csá! At first, Stanley... Ja, jó, most újra mondja. Igen, már unom. Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want. Like, right now. You could have done it just then. Igaz. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. Biztos? I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. Nah. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. Okay. Valami... There once was a man named Stanley, who people considered so manly. But the truth must be told, he was not very old, and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of glutton. He did it all day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Oh. Which is why he is in this parable. And lives an existence quite terrible. Oh. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. Oh. Elviselhetetlen. You too will become quite unbearable. Elviselhetetlen. Biztos? Végeztél? Mehetek el innen valamerre máshova? Ez szerintem loopolódik valószínűleg, tehát ez itt ennyi volt. Jó, ez tényleg loopolódik, és tényleg nem történik semmi, úgyhogy begin game again. Szerintem ez valószínűleg ennyi volt, megnéztük, amit lehetett. Mi lenne, hogyha... még semmi. Vödrözünk egyértelműen, és inputolunk egy kódot először.
Ha már egyszer itt vagyunk, nem lehet? Ó, de most már lehet, oké. Vigyük ki csak úgy simán a játékot, az alapendinget, a Mind Control Facility-t, és nyomjuk le szerintem, mert nyomjuk fel a gépet, kapcsoljuk be a gépet. A kalóz employee-val nem találkoztunk még, ha az, tehát egy létező easter egg. Ezen kívül a figurák hiányoznak még, és szerintem ennyi igazából. Szóval melyik hiányzik még? Kell még egy nagy szoba tele dobozokkal, ez a másik irányba van a warehouse-ba szerintem jobb oldalt, és valahol piros és kéknél. A piros és kék ajtó megint csak jobb oldalt van, akkor, hogyha nem hallgatsz a narrátorra direkt. Jó, következő endingben megnézzük az Broom Closet. Stanley, we must move on from this. Ja, igen, nincsen több matrica. Mennyi volt? 2, 8, 4, 5, 2, 8, 4, 8, 4, 5, oké. Szóval tegnap itt lenn voltunk, és megnéztük ugye a Vödörrel az Escape endinget. Igen, arra fele megnéztük tegnap. Érkezem, megnézzük ezt az agymosó helyszín. Mi volt, ha leesek most a Vödörrel? Változik az én erre kíváncsi vagyok, megbocsássatok, én erre nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. What horrible... But just as Stanley was about to proceed further into the mind control facility, he tripped and fell over the railing and into the dark void below. Thankfully, he fell directly onto the bucket, which safely cushioned his fall. Now, what to do next, Stanley wondered. Stanley and the bucket could find no way out of this enormous pit, and so eventually they decided that the best thing to do would be to simply get comfortable down here. Okay. So they set up a little couch and relaxed. Oh! It really wasn't so bad down here. A bit cold, perhaps. Így van. After some time had gone by, they installed a few shelves as well, and a sort of kitchenette that was useful ide, for when the basszus. bucket was Hát ez mit megy? convenience. Zsír! Hát But it életet wasn't élünk itt until lenne a the bulbs Vödörrel. and the standing lamps came in that it really started to feel like a home. Aha, de ez In már fact, otthonos. after some time, Stanley realized that it had been ages since he had even thought of the mind control facility at all. Oh. He'd never gotten to fully explore what was up there, never been able to unearth the many mysteries of the mind control facility. This lack of closure began to eat at him. Soon he was dwelling on his regrets, and the state of their home slowly decayed as Stanley became withdrawn and neglected the cleaning. It unsettled the bucket deeply. Stanley wasn't usually like this. The bucket tried to reach out to him again and again, but to no avail. All Stanley could think about, all he could talk about, was going back, doing it over again, staying on the path. It was a mistake to leave the path. It was a mistake. It was a mistake. I need to do what the narrator says. I need to see the true ending. This made no sense at all to the bucket, which was simply trying to live its life down here as comfortably as possible. Yet Stanley was unconsolable. This isn't an ending. This is just a hole in the ground. The bucket sighed. True, it wasn't an ending. But it's where we happen to be. And maybe, possibly, if we accept the reality of things, maybe this will become an ending eventually. Talán egy ending lesz belőle, ha elfogadjuk. The two of them waited for a very long time. Ennyi? Oké, tehát Vödörrel leestünk, ending készen van. Mi lenne, hogyha megnéznénk most... Oké, tehát input received. Megnézzünk most a túloldalon lévő, a tényleges endinget a Vödörrel, tehát mind control facility, csak most felnyomjuk, vagy menjünk el inkább jobbra. Nézzük meg a másik kettő figurát, amit hátrahagytunk inkább, azt előbb, azt szeretném először. Na, megérkeztünk a Vödörrel. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Yes, Stanley thought to himself. Yes, perhaps it truly was. How insightful the bucket turned out to be. Mennem kéne elfele innen, igaz? Valószínűleg, oké. Elmegyek, viszlát. Truly, being here with the bucket was a grand adventure. Stanley reflected on all they'd been through together. First, walking through the door on the right. Then walking to the lounge. Then arriving at the lounge. What a thrilling journey the bucket had inspired. Határozottan egy... No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. Na, mivel itt vannak a dobozok, amikről beszéltek. Itt vannak a dobozok, nem? Hát legalábbis erre gondol. Said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Na, itt le lehet... Puty. Szellőző. Na várjatok, mennyi mindent találunk is. Abba belegondolni, hogy
Ez mindig is itt volt, nem? Na mindegy. Stanley, ja nem, Figlit. Vagy Figli? Figli! You're getting close now, Stanley. You've nearly gotten all of the Figler and Marines. Very soon, you'll collect the last one. And then the first number will equal the second number, and that will be it. We'll be different people by then. Different in the sense that we used to have none of them. And now we have them all. El sem tudom képzelni, milyen voltam, amikor még nem volt meg egy sem ezek közül. None of us can. Oké, innen viszont már le tudok érkezni, nem? Vagy ott lenne ilyenkor egy death trigger van? Ott lenne egy ilyen leérkezel és így instant meghalsz, tök mindegy, hogy honnan ugrasz le téma van, mert ott látok egy ajtót, ami esetleg nyílhatna, ott látok egy B raktár ajtót, ami esetleg nyílhatna, mekkora ez a szállíző, miért benne felállni. Egy felnőtt ember ki tud egyeneset... A franc. Hol vagyunk? Mi? Mi van? Narrátor dialógus, narrátor dialógus. Innen játsszák nekünk a narrátort? Mi van? Na várjál. Megvan a hely, ahonnan indult a narrátor? Okay, this is day number 295. Tape number... I don't even know. I've lost track. Nothing feels real anymore. The longer I study this bucket, the less sense anything makes. The sheer euphoria I feel every time I pick it up. No matter how many times I've done it, it's always the same feeling. And the emptiness in my chest when I set it down. It doesn't make sense. There's no explanation for it. I still haven't figured out why I see the world so differently when this bucket is in my arms. Why everything feels so... What do I do with this treasure? I can monetize it. DLC? Yes. It's unthinkable the amounts of money people will pay for even just an hour with the bucket. Amúgy ez mi pénz lehetne? This is my golden ticket. But I have to be careful, because as soon as this gets out, there's going to be a target on my back. Even now, I don't know who might be trying to get... Valaki megjött szerintem. What's that? Who's there? Mi? Viszont akkor ezt... Akkor ezt nem mi vettük fel, mert a play gomb volt lenyomva amúgy is. Megevett a Vödör szörny, vagy mi a franc van? Rendben, akkor a piros és a kék. Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Pedig ez jó. Jó helyen vagyunk szerintem, nem? Ki van itt? Ja nem, az egy ablak. De jó helyen vagyunk, miről beszél a narrátor? Stanleynek az iroda? Igen, az övé. Miről beszél a narrátor? Beveszem a Vödröt. Mi az, hogy ezen meg... Igen, ez jó iroda, hát errefele vagyunk. Nem? És nem találom megint csak, tehát a gépet, amit le kéne ilyenkor nyomni, sajnos nem tudom, hogy ilyenkor hova tűnik. Tehát az első kettőt tudjuk, hogy mindenképpen itt van. Az első mindig itt spannol, a következő mindig ott, vagy itt, vagy a franc se tudja, hol spannol. A többit nem tudom sajnos. A többi az nem tudom, hogy hol spannol, azokat meg kellene még keresni. Én itt most mindenképpen jobbra fogok menni, mert szeretném a piros és kék ajtós endinget. Ugyanis szeretném az utolsó figlit. Úgyhogy mindjárt jövök, hogyha eljutok oda, ahol van a piros és kék ajtó. Na lássuk! The cargo lift, yes. Good, said the bucket. Now ride the lift all the way to the top. There's something up there I need you to do.
Stanley did not question why or how Mi, this hogyha bucket was hallgatnánk a speaking to vödörre? him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. Először But nem Stanley fogok hallgatni a chose not vödörre, to think először about arra this felmegyek, mert azt hiszem obvious arra fele van a He was piros firmly convinced that the bucket had és spoken kék to him, ajtó. and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Nem csináltam meg azt, amit a vödör kért tőlem. Eljöttem. 2B1, semmi, oké. Ha minden igaz, errefele van a piros és kék ajtó, legalábbis én úgy No, emlékszem. stop! Look there on the wall, you see? There's a sign right there. It says, no buckets past this point. Oh. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? De rajta van a I matrica, tudom, suppose hogy that mi a... would explain a lot about your behavior up to this point. Which, if that's true, well, my goodness, I think we have to do something about it. Biztos? This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and Még egy promptly. matrica? So much of the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Szerintem ez egy vödör. Please, step in here for a moment. Oké. Bejövök ide. Jó. Ez egy vödör? Now Mi a franc I'm történik going ebben a to játékban? run Hogy you van ebben through ennyit? some test scenarios, and you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Oké. Simple enough, right? This Yeah. should tell us everything we'll ever need to know about what is or is not a bucket. Jól van. Okay, let's begin. Tovább. Item 1. Is this a bucket? Nem vagyok benne biztos, mert nincsen rajta a matrica. De hogyha tippelnem kell, akkor szerintem az egy vödör. Úgy néz ki, nem? Van neki ilyen kis kallantyúja. Ja, de nincsen rajta a matrica. Incorrect. It is a hologram of a bucket, not an actual bucket. Te szemét! Egy hologram volt. Oké, na ez. Item 2. Is this a bucket? Nem, az egy gyurmából kirakott vödör. Correct. It is a 3D printed recreation of a bucket, not an actual bucket. 3D nyomtatás egy vödörnek, nem egy igazi vödör, de hogyha 3D nyomtatsz egy vödröt, akkor az egy vödör. Mi a franc van ebben a játékban? Item 3. Is this a bucket? Igen, ez az. Correct. This is a bucket. Így van, én tudom, ránézésre meg tudom mondani. Kövi? Item 4. Is this a bucket? Nem hiszem, de nem nagyon vagyok benne ezekben a modern vödrökben, úgyhogy meg lehet, hogy ez nem TZ, ez egy vödör. Nem az. This is a tractor and not a bucket. Így van, ez egy To be traktor. honest, I just sort of put this one in here as a gimme, but I was starting to get concerned that even this might be too much for you. Thank you for not making me look like an idiot. Okay, next one. Oké, kövi. Mész látva a traktor. Cső. Mi a kövi? Is this a bucket? Nem. Ez ugyanaz a traktor. Incorrect. This is a bucket. Meg sem magyarázott, hogy miért? Incorrect, this is a bucket. Item 6. Is this a bucket? Ja, megnézhetem közelebbről? Nem, mert meg középponton kellene, meg különben OCD-m azt nem adja. Úgy. Azt szerintem nem egy vödör, nem az. Nem néz ki annak. Trick question. Both. Gotcha. Mi az, hogy mindkettő? Hogy lehet valami egy vödör és nem egy vödör egyszerre? Item... Wait, hold on. I can't find the next one. Oh. Let me see. It should be around here somewhere. Kövi? Haló? Szerintem ez egy vödör. Okay, you and I both know there isn't anything here. And I don't appreciate the implication that nothing is a bucket when we both clearly know that a bucket is something, and therefore nothing could possibly be something. Unless, in your twisted mind, have you somehow convinced yourself that a bucket is nothing? Answer me straight, Stanley. Do you believe that nothing is a bucket? Nem. A semmi nem egy vödör, a vödör a vödör. You know what? I'm too confused to even sort it out. I've lost all sense of perspective. What is a bucket? What isn't a bucket? Mere moments ago I could answer these questions with confidence. And yet now I'm somewhat adrift. Do any of us know what a bucket is?
Nem hiszem. A bucket. Stanley, I can't keep doing this. I'm losing myself, and myself was all I ever had to begin with. Én egy vödör vagyok? I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. I can't have that. I'm sorry. But I'm going to erase all buckets from the game entirely. Nem már. Okay, here we go. Ugye nem? What happened? Is everything gone? Why did everything disappear? Mert minden egy vödör volt? Everything a bucket? Every single thing in the game was a bucket. Oh my God, I had no idea. How could... Except me. I'm not a bucket after all. Minden vödör volt kivéve ő. És én You're sem. still here. You're not a bucket either. Oh, this is wonderful news. We're not buckets. Yes, I actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue. But it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, tell you what. I'll reset everything and we'll put back all of the buckets, okay? Okay. And we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Jó. Who knows what that information might do to a person. Igaz. All right, here we go. Oké, újra kezdjük. Minden egy vödör, kivéve én és a narrátor. Ez így van. Jó, szóval, Someone újra. was following Stanley. He was sure of it. If he checked over his shoulder now, he would surely catch them. It was only a matter of time. Hogy mi? Kezdünk visszamenni horror játékra? Nem tetszik. Mindegy, szóval... Vödör, szerintem nem reszetelődött ez az input a kód. Nem értem, hogy hol van a következő inputunk. Nem találom meg egyszerűen a gépet. Mindegy, hallgassunk most a vödörre. Hallgassunk a vödörre. Szóval elmegyek megint csak jobbra, és most hallgatok a vödörre. Tehát a vödör az azt mondta, hogy menjünk át a túloldalra, mert akar valamit mutatni. Nézzük meg, mit akar mutatni. És akkor holnap szerintem összeszedjük majd azt az utolsó Stanley Figlit, összeszedjük Figlit, mert tudjuk, hogy hol van a piros és kék ajtónál, viszont az újra kell játszani azt az endinget szerintem, mert nem hiszem, hogy változna bármi igazából. In here, said the bucket. Go into this dark room over here. Stanley once again obeyed blindly. A sötét szoba? Milyen sötét szobába? Go into this dark room. Ez nem sötét. Oh, oda? Oké, mit akar mondani a vödör? Üdvözlet! Igen? Now pick up the phone, said the bucket. Pick up the phone and it will take us back home, where we can go about life together. Oké. Te leszel az új feleségem, I guess? This is the sad story of a man named Stanley and his bucket. Once upon a time, I gave Stanley a bucket because I thought he was lonely and could use a friend. And then, very distressingly, he began to believe the bucket could speak to him. Megőrültünk? Szerintem megőrültünk, és... Hello Stanley, én vagyok az a vödröd, nyomd meg az Y-t, hogy elvigyél engem munkába. The Stanley Parable Reassurance Bucket was merely meant to provide the comforting glow of companionship. It doesn't literally talk and give you orders. Ki van kapcsolva a hitbox, hogy ne lehessen kimenni. The bucket say to him is just in his head. Oh. Szia! Nyom meg a gate, hogy visszamenjünk haza, oké. Lately, I've been concerned about him. Wouldn't you be concerned as well? To see him delusional like this, obsessing over an inanimate metal object? I want to say something to him, but I don't know how I can convince him. I don't know if he'll listen to me. Nyom meg a gate, hogy visszamenjünk munkába, oké. I'll try anyway. Stanley, can you hear me? Listen to me. Nem. It's just a bucket. It can't think, it can't talk. All it will ever truly do for you is effectively transfer a liquid from one location to a different location. Az nekem That's elég. it. It doesn't do anything else. Hát jó, figyelj, az engem nem nagyon zavar. Ne hallgass a hangos emberre, nyom meg az út, hogy hazamenjünk, oké? You see, he's not listening. He's still taking orders from the bucket. You know, once upon a time it was me he took orders from. Me he trusted and listened to. Now all he cares about is his awful bucket. This stupid hunk of metal. Egyébként milyen menő házunk van? Őszintén megolvani, itt el tudnék lakni. Oké, nyom meg a nőbetűt, hogy mindenkit ignorálja az életedbe, kivéve engem. Oké. It's sad. I suppose he doesn't need me anymore. From now on, he's just going to cling to this bucket, this cold, empty bucket, this sort of shiny bucket. Well, I'll give it this. The bucket does have a nice shine to it.
Oké. Igazad van egyébként eléggé szépen. Te hiszel abba, hogy én igaz vagyok, nem igaz, Stanley? Nyom meg a gét, hogy hazamenjünk. Yes, I suppose on closer inspection that it doesn't quite look like your average hardware store bucket. It's just a little more, what am I trying to say? Sturdier, more capable of transporting liquid. Like it would be better at moving an amount of water from one room to another. Biztos? Erősen kétlem, de oké. Nyom meg a hát, hogy újra éld ezt a napot örökké velem. Oh my god, what am I saying? Better at carrying water from room to room. It's a bucket. It's literally just a bucket. Why do I feel some need to point out the ways in which it's so much more than just a regular bucket? Ó, sikerült feljutnom az asztalunkra. Habár nincsen itt semmi ténylegesen, de sikerült feljutni azért. Szia! Nyom meg a hát, hogy elvigyél munkába, aztán haza, aztán munkába, aztán haza. Nagyon durván megőrültünk. I'm having feelings for the bucket. No. What's going on? Why do I want to be with the bucket? Hear what the bucket has to say. Do anything it asks. What's wrong with me? I don't understand. Perhaps if I had the bucket, this would be less confusing. Yes, the bucket could tell me what to do in this troublesome situation. Nem tudom, de felveszem. Stanley, give me the bucket. Give it to me. Give me the bucket, Stanley. Nem. I need it. Give it to me now. Give it Csukd be a or szemed. I'll... Haló? Menj vissza munkába, Stanley. Mivel? G-vel? H-val? Mivel? Én nem tudom, mi történik ebben a játékban most már. Na se baj. Holnap ide akkor visszatérünk. Megnézzük akkor a folytatást. Én a mai napig adom nagyon-nagyon ezt az egész vödrös ötletet és ezt a játékot. Holnap visszanézünk, akkor megszerezzük az összes figlitet, megnézzünk még néhány endinget. Szerintem kezdünk a vége felé lenni, de még mindig hihetetlen, hogy tehát vannak ilyen kicsiszeti játéksós viccek benne, hogy ez egy vödör. Nagyon pihent agyúak csinálták ezt a játékot, de zseniális. Visszatérünk, csöztök, Hali. Bra.